Üdvillő módon mindenkinek! Egy újabb inverter teszt következik, most azonban nem a nagyon sok kilowattokat akarjuk megrengetni, hanem a kevesebb kilowattokat. Cserébe viszont nagyon jól kinéző kis készülék, legalábbis az adatlapon. Na most ezt jól megvizsgáljuk, hogy mit rejt a doboz, ugyanis mikor láttam, hogy miről van szó, mondom, hát ez annyira cuki, hogy mondom, hát ezt nem lehet kihagyni konkrétan. Nézzük meg, hogy mit rejt a dobozunk. A csomagban kapunk egy használati útmutatót, két valamilyen kis csatlakozót, és magát a kis invertert. Annyira cukorfalat, hogy hihetetlen. Nagyon menő kis csatlakozások vannak rajta. Itt egy kis napelem csatlakozás, akku csatlakozás, AC kimenet, AC bemenet, pici kis biztosíték, földelőcsavar. Itt az oldalán kapunk még egy ilyen univerzális konnektort, úgymond ajzatot, kibekapcsoló gomb, és itt is megvan természetesen a porvédelem is. Másik oldalon csak porvédelem van, egyéb nincs is benne. Bontatlan a készülék, és valami zörög benne. Reméljük, hogy csak egy darab valami műanyag. Méreteit tekintve 24 cm szer 29 cm szer 9,5 cm. Nagyon jól néz ki egyébként. Lessünk bele, hogy mit látunk itt alatta. Pár csavart eltávolítva szépen hozzáférünk a bekötésekhez. Egyből fogad itt bennünket egy csoki a napelem oldalhoz. 2 csavar az akuhoz, így már érthető, hogy miért adták nekünk ezeket a sarukat. Természetesen más saruval is megoldható attól függetlenül. És egy másik csoki fogad bennünket, itt pedig lenne az AC bemenet és az AC kimenetek vannak. De én úgy látom, hogy 1,5 kW-hoz tökéletesen elegendő egyébként ez a vezeték méret, tehát azzal nem lesz gond. A 1,5 kW napelemhez is valószínűleg elegendő lesz ez a dolog. És akkor nézzünk egy kis adattáblát. Inverter és charger, azaz inverter és töltő, PowerMister ugye a márkája, POV HVM 1,5K 24 volt. Szürke, fekete, így van, ez stimmel, -10-től 50 fokig, 1500 voltampere per 1500 watt, 24 volt névleges, működési feszültség ugye 21-től 32 voltig, AC kimenet 6,5 ampere egyfázison, AC töltő 8,82 ampere, tehát ugye bemenni itt is több ampere tud, kimenni viszont már nem enged többet, tehát itt is figyeli azt, hogy mi megy ki. Ugyanúgy 6,5 ampere lehet a kimenő, hiába hálózati módban vagyunk. Napelem oldal maximum 1200 watt, maximum 150 volt, és az MPPT 30 és 150 volt között működik. 40 amperes a töltő áram napelem oldalon. Tegyük fel a tesztpadra. Hadd lássuk, mit tud a kicsike, nagyon kíváncsi vagyok rá. Bekötésre került a készülék, megkapta szépen az akut, megkapta a napelemet, és megkapta a hálózatoldalt, természetesen védőt, mindent. Túl vastag vezetékeket nem nagyon lehet betuszkolni, na de 1,5 kW-ról beszélünk, úgyhogy ezt nem róvó fel hibának egyáltalán. Felteszem gyorsan az előlapot, és felkészülünk az első indításra. A könyvet kinyitván megkapjuk a szokásos kis dolgokat. Ugye itt figyelmeztetnek bennünket, hogyan helyezzük el a készüléket, mennyi helyet hagyjunk el, akubekötés, hogy soroljuk az akukat, hány newtonméterre húzzuk meg a csavarokat. Itt van ugye a napelem oldal, milyen elrendezésben, hogy kössük be őket. Ugyanolyan menüvel rendelkezünk egyébként pont, mint az összes többi variáns. Itt is van USB módunk, SUB módunk, SBU módunk, és van egy ilyen NFS módunk, ami azt akarja nekünk mondani, hogy amíg süt a nap, addig ugye működik akuról és napelemről,
Mihelyt a nap lemegy, átvált automatikusan hálózatra. Ez egy nagyon-nagyon menő kis funkció. 2-es menüpontban ugye beállíthatjuk a töltőáramot, APL vagy UPS legyen, akku típusa, gyakorlatilag AGM, savas és user beállítások állnak rendelkezésre. Dőlne automatikusan újra a készülék túlmelegedés vagy túlterhelés esetén kimenő frekvencia, kimenő feszültség, mikor álljon át hálózatra, mikor jöjjön vissza hálózatról, csipogjon-e, honnan töltsön akut, napelemből, hálózatból, mind a kettőből, legyen-e háttérvilágítás, mehet-e hálózat a túlterhelés esetén. Természetesen ugye maximum töltés, csepptöltés, kikapcsolási feszültség, és ugye ekvalizálás legyen, azaz akku kiegyenlítés legyen. Hát ez csak targonca akku esetén érdemes használni. Kapunk egy ilyen rövid kis listát a hibakódokról. Ahogy látom, ugyanazok a hibakódok pont, mint amiket már megszokhattunk ezeknél a típusoknál. Ugye van porszűrőnk, és ugye egy pici kis lista, hogy pontosan mivel is van dolgunk. Nekünk a 1,5 kW-os 24 voltossal van per pillanat dolgunk. Mielőtt a biztosítékomat felkapcsolnám, a kondenzátorokat mindig elő kell tölteni. Megtörtént. Biztosíték felkapcsolható. Lássuk akkor az első indítást. AC per inverter 229 volt. És valóban annyi. Az ampermérőnk nincsen bekötve, ugyanis egyszerűen nem tudok olyan pici sarut tenni erre a rendszerre. Nézzük akkor a kijelzőt, jelen pillanatban akkus üzemmódban vagyunk. AC oldalról teljesen nulla, azaz nincs bekapcsolva még per pillanat. Napelem oldal teljesen nulla, az sincs bekapcsolva. Akunk nem töltődik. 27 volton vagyunk per pillanat. Kimenünk ugye 50 Hz. Nincs terhelés a készüléken. Ez valamilyen processzorinformáció és firmware keveréke. És így vissza is tértünk a kezdő állapotba. Hosszú Enter-t, ha nyomom, akkor onnantól kezdve itt ki tudjuk választani a dolgokat, lenémítom. És akkor nézzünk be a menübe, most, hogy már nem csipog. Tehát itt láthatjuk, hogy USB módban leszünk, amennyiben felkapcsoljuk a hálózatot. Azt mondom, hogy ezt már most átállítom SBU módba. 40 ampere lesz ugye a töltő áram, ez nekünk sok, nem tettem annyi sok akut rá. Azt mondom, hogy elég lesz nekünk a 20 amperes töltőáram, bőség zavara. APL módban vagyunk, AGM az akku, ez viszont nem AGM. Userbe fogok menni per pillanat, ugye egy vasfoszfát akkuról beszélünk. 50 Hz, 230-a kimenünk, ezt kíváncsi vagyok, hogy ezt át lehet állítani? Lehet állítani. De menő. Maradunk azért 230 volton, attól függetlenül. Hálózatból ugye 20 amperrel töltene a készülék, ha megengednénk neki. 23 volt, 27 volt. Valamilyen 20 amperes beállítás. A töltést az hálózatból nem engedjük, tehát only solarra teszem egyből. Ezt állítjuk azonnal felpere. Háttérvilágítás. És ugye, ami fontos nekünk, a maximum töltés. Ezt 28 voltban fogom meghatározni.
Jó. Csepptöltés, azt pedig len másik irány. 27,9. Én egy tizedet szeretek elhagyni egyébként, ne legyen pont azonos. Cut-off 20 volt, ez teljesen oké. Jelen esetben ugye nem fogjuk használni, kiegyenlítést nem használunk per pillanat. Ki is van kapcsolva. Jó, és akkor így mindent elmentettünk, ami azt jelenti, hogy innen ha kilépek, akkor itt el vannak mentve a dolgaink. Hát ez volt ugye a beállítás része. Azt mondom, hogy adjunk napelemet a készüléknek, lássuk, hogy milyen az, amikor kap a napelem oldal feszültséget. Oda léptetek a PV-hez. Felkapcsoltam a napelemet. 64 volt üres járatban a napelem oldalunk. Névleges 1200 watt, egyébként nyugatra néző. El is kezdte tölteni az akunkat. Konkrétan azt mondja, hogy 1 amper, 2 amper, ez ami bejön a napelemből. És akkor egy ilyen 250 watt. Ez pedig a töltő áram, ami az akuhoz eljut. Olyan túlságosan sokat nem fog tudni beletenni, ugyanis teli akuval indultunk, de ugye kiegészíti 28 voltig, és aztán le fog szépen állni. 20 amperben határoztuk meg a maximumot, tehát be is tartja nekünk. Gyönyörű szépen működik. Ugye egy fél kilowatt megyen per pillanat az akuba. És ugye a batéria 28 volton van, tehát mindjárt abba is fogja hagyni technikailag a dolgot. Én azt mondom, hogy jöjjünk ide, hogy wattos értékeket lássunk, és kezdjünk el fogyasztani. Terheljük be egy kicsit a készüléket. Nézzük meg, hogy van-e penrelénk. Jelen pillanatban ugye akus üzemmódban vagyunk. Lássuk, hogy ugye ha fázis 0 között mérek, az 230 voltot jelent. Nézzünk egyet valami és védő között, 33 volt, és valami és másik valami között. Azt mondja, hogy ha érintkezik is, akkor 39 volt, nincs penrelénk. Viszont ugye fázis és 0 között 230 volt ott van. Jó. Kezdjük akkor a fogyasztástesztet. Lássuk, elindítok egy hősisit. Szépen indulnak a ventilátorok, amik lefelé húzzák a meleget, és onnan fentről szívják be. Jelen pillanatban ugye 550 körül vagyunk, tökéletesen működik. Adjuk neki a másodikat is. Innentől kezdve már 1,1 kW-on vagyunk. Tartjuk az 1,1 kW-os fogyasztást, és akkor nézzük meg, hogy mi történik itt a háttérbe. 16,9 amperrel merítjük per pillanat az akut. Ugye AC-ból nem kapunk semmit. 48 volt jön a napelemek oldaláról, 16 amper, ami 780 watt körüli értéknek felel meg. Az akku természetesen nem töltődik, láthattuk, még merül is közbe. Szépen tartja egyébként. Tehát így majdnem ki is hajtottuk, tehát ilyen 1,2 kW-ig nyugodt szívvel ki lehet hajtani, ez a 80%-os szabálynak tökéletesen elegendő. Egyébként itt merül fel a kérdés azonnal, hogy mire lehet használni egy ilyen kisebb invertert. Például szünetmentes tápegység, ami egyébként napelemről tölti az akujait. Na de adódik még itt a kérdés, hogy mi a helyzet, hogyha adunk neki hálózatot. Megvárjuk, hogy feltöltődjön az aku. Most ugye vissza kiegyenlíti. Most az összes teljesítmény, ami bejön a napelemből, az az akku irányába szépen megyen. Természetesen 20 amperre korlátoztuk a töltést, úgyhogy csak ennyivel fog nekünk tölteni. És akkor most jön az igazi kérdés. Ha adok neki hálózatot, mi fog történni? Felkapcsolom a hálózatot. Átálltunk egyébként hálózatüzemmódra. Ez egy jó kérdés, hogy miért, holott én SBU-ba tettem emlékeim szerint. SBU-ba vagyunk, és mégis átálltunk hálózatra, tehát a napelem az most csak akut tölt, és ugye amit kapunk a hálózatból, odaállt be a készülék is. Jelen pillanatban egy ilyen 80 watt érkezik a hálózat irányából, és P pozitívban vagyunk.
Ez egy nagyon-nagyon jó dolog. Egyébként most leesett 10 wattra az a 80 watt. De P-pozitívban vagyunk. Ez egy nagyon-nagyon menő dolog. Az igazi kérdéskör az az, hogy miért vagyunk hálózat üzemmódban. Nézzük, hogy ha átmegyünk ebbe az üzemmódba, itt akkor mi történik. Működik a napelemes mód. Ebben az esetben mindaddig, ameddig van napelem, addig napelem és akkuról fog menni, amint a napfény megszűnik, át fog váltani hálózatra. Esetünkben a hálózatból csak 0,8 wattot veszünk, P-pozitívban vagyunk. Akkor ellenőrizzük le, most én le fogom kapcsolni a napelem oldalt, és nézzük meg, hogy átáll-e hálózatra, ha megszűnik a napfény. Elvettem a napelemeket. Pici idő, ameddig a kondik gondolom kisülnek, és átáll szépen hálózatra. Gyönyörű szépen teszi a dolgát. Ebben az esetben az átállás pillanatában majdnem 80 wattot vesz fel a hálózatból, P-pozitívban vagyunk. Remek hír egyébként, hogy P-pozitívban vagyunk. Én most vissza is adom neki a napelemet, hogy jöjjön vissza, tehát reggel mondjuk fel kell a nap. Ebben az esetben vissza kellene neki állni akus üzemmódba. Meg is tette tökéletesen. Nagyon-nagyon jó, el is kezdte ugye az akut tölteni. Hát nyilvánvalóan nem sok hiányzik belőle, csak gyorsan visszatölti és kész. Ilyenkor ugye a hálózatból megint nem vételezünk semmit. Na jöjjön az igazi kérdés. Mi történik, hogyha átteszem SUB módba? Arra nagyon kíváncsi vagyok. Tehát jelen pillanatban ez lenne a kiegészítő mód. Hálózat irányából 10 wattot vételezünk, P-pozitívban vagyunk. Ilyenkor nem tudom, hogy honnan használ a készülék és mit, de megvárjuk ezt a sorozatszámot. P-pozitívban vagyunk, kezdeményezek egy kis fogyasztást, elindítok egy hősösit. Hálózatból kezdtünk el fogyasztani, és működik a kiegészítő mód, ugyanis 70 watt csak az, amit a hálózatból vételezünk, a többit azt napelemekből állítjuk elő, és P-pozitívban maradtunk. Itt a kijelzőn is ugyanezt láthatjuk, hogy össze van kötve. Nézzük, hogy mi történik, ha még egy fogyasztót elindítok. Most felmentünk 1,1 kW-ra fogyasztási oldalon, és a hálózatból vételezünk 260-270 wattot mindösszesen. Na jó, 280-ba egyezzünk meg. P-pozitívban vagyunk. Eddig hibátlan a készülék. Mi történik, ha leállítok egy fogyasztót? Semmi probléma nem történt. Továbbra is vételezünk 70 wattot a hálózatból. P-pozitívban vagyunk. És megállítom a másikat is. Tökéletesen működik. 7,5 watt a hálózatból, P-pozitív. Akut nem töltünk, ugyanis az akku az teljesen tele van. Egy jól működő inverter? Rég volt hozzá szerencsénk. Nagyon szépen működik. Nézzük meg az USB módot. Átállítom USB-be. Oké, kilépünk. Ebben az esetben mindent a hálózatból kellene, hogy vegyen, és nem kellene foglalkozzon azzal, hogy van napelem oldal. Ellenőrizzük ezt le. 10 watt a hálózatból. P-pozitív, elindítok egy fogyasztót, ami ilyen 550 watt körül kellene, hogy legyen. És
ott is van 513 watt. Ugye ez csak azért 513 watt, mert 220 voltról üzemel per pillanat, nem pedig len 230-ról. De ilyenkor csak a hálózatra támaszkodik, tehát nem használja a napelemeket és az akut sem. Ha megállítom a fogyasztómat, akkor szépen le fog esni a teljesítmény, és semmi probléma nincs. Tökéletesen működik. Nem jön, hogy higgyem. Hát ez egy nagyon menő dolog egyébként. Ugye amennyiben elvesszük a hálózatot, akkor ő szépen átáll akus üzemmódra. És ebbe az esetben, ugye ha elindítok egy fogyasztót, akkor ugyanúgy működünk tovább, minden probléma nélkül. Hát hibátlan a készülék. Akkor hozok ide egy nagyobb fogyasztót, és nagyobb teljesítményen is megpróbálom, hogy mit szól ahhoz, hogyha egy ilyen 1500 wattot kérek tőle. Hoztam ide egy olajradiátort, 2,4 kW-os a 3-as fokozatba, 2-esbe viszont pont 1,5 kW-os, úgyhogy arra leszek kíváncsi, hogy mit szól hozzá a készülék, amennyiben megkínálom egy ilyen 1,5 kW-tal fogyasztás irányba. Ide helyezem szépen a kamerát, hogy jól lássa a dolgokat, és én szépen felkattintom 2-es állásba. Gyönyörű szépen működik az inverter, nem visít, hogy sok lenne neki ez a teljesítmény, szépen ellátja, és egyébként egyáltalán nem hangos az inverter. Nagyon jó a ventilátornak az elhelyezése és a fordulatszáma ezek szerint, ugyanis nem zavaróan hangos. Bár van hangja, ez egyszer tény. Megállítom. És most szépen visszatölti az akut. Hibátlan. Mi kell még? Egy érdekességre lettem figyelmes, amennyiben nincs fogyasztó, leválasztja magát a hálózatról. Nézzük akkor ezt a túlterhelés históriát. Azt fogom csinálni, hogy elindítom a olajradiátoromat 2-es fokozatba, ami azt jelenti, hogy az ilyen 1,44 körül kéne, hogy legyen. Most ugye csak 1,30, mivel 220 voltról megyünk, és rá fogok indítani egy hősüsit, ami már garantáltan túlterhelésbe vágja a készüléket, és meg is jelent nekünk a szomorú arc, hogy én ezt nem bírom. Nyilvánvalóan egy darabig engedi magát, és most már teljes bypassban van, tehát az inverter oldal az már letiltott teljesen. Hogyha kikapcsolom a túlterhelésemet, akkor pedig len visszatérünk normál módban nagy valószínűséggel. De jelen pillanatban még bypassban vagyunk. Tehát gondolom el kell tűnjön róla a fogyasztó, ahhoz, hogy teljes akus üzemmódra visszatérjünk. Most levettem teljesen, és vissza is tért. Megvédte magát a készülék, átállt bypassra. Összességében nagyon szépen működik a kis inverter. Én el tudom képzelni egy szünetmentes tápegységnek, vagy olyan helyre, ahol elegendő a maximum 1,5 kW, alapvetően nagyon-nagyon jól végzi a dolgát hálózattal és nélküle is. Egy ilyen 100 Ah-órányi vasfoszfáttal azért meg kell támogatni, hogy legyen honnan meríteni mindenféleképpen, és tökéletesen fogja tenni a dolgát, és sokkal jobb, mint egy szünetmentes tápegység, mivel hogy ez fogyasztáscsökkentést tud csinálni egy szünetmentes tápegységgel ellentétben, ami csak zabálja a villanyt. Napközben simán elmegyen napelemről és akuról, este meg szépen átáll hálózatra, és ugyanúgy szünetmentes maradsz, ugyanis ha áramszünet lesz, ugyanúgy megyen tovább akuról. Hát hihetetlen jól működik. Amennyiben tetszik a készülék, és meg szeretnéd vásárolni, a link ott lesz a leírásban. Ez a vélemény csak erre az egy inverterre vonatkozik. Nagyon-nagyon fontos. Láttunk már azért sok mindent, így az inverter tesztek alatt, de most ez egy nagyon-nagyon jó kis készüléknek tűnik nekem. Így a tesztek alapján főleg engem meggyőzött, hogy ez menő. Nem kicsit, nagyon. És olyan kis cuki, hihetetlen.
Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, szívesen vesszük, és ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz. A következő videóig is, na csá!